A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Ma... Végre egy március adás. Igen, pont ezt akartam mondani, hogy ma a csillagos márka fannyai örülhetnek, mert két merci van itt, és mind a kettő AMG, korban azért nincsenek közel egymáshoz, a fehérrel fogunk kezdeni, aminek a kupé változata vendégeskedett már itt nálunk, de ez egy nagyon szép szedán, ami nekem alapvetően jobban tetszik, mondjuk ez pont semmit nem számít, remek jó nyári gumival és állítólag jó új nyári gumival, de mit kell tudnunk a 63C-ről, János? Az, hogy C63. Tisztában vagyok vele, csak... Hát ugye ez akkoriban a C-nek ugye a legkomolyabb sportmodellje volt, ugye akkor még nem volt ez a C53, meg 43, meg mi lehetett lefele menni, ugye akkor ez volt, hogy C63. Nagyon legendás most már a modell, mert ugye ebben még régi híres V8-as motor van, ugye 6.2 V8. Annyi, hogy nem annyi volt a teljesítménye, mint a E63-nak, hanem ebben egy kicsit vissza volt véve, ez 457 lovas motor van benne. De akkor tájt így is a legerősebb volt a kategóriában. Igen, akkor tájt ugye gyengébbek voltak a BMW és Audi termékei. Pont a tulajjal azt beszélgettem, hogy azt nem értjük, hogy ebbe a kaszniba hogy fért bele ez a büdös nagy motor. Tehát, hogy lehetett azt belefércelni. És nagyon jó híre van pont ennek a modellnek. Ugye nem véletlen Várkonyi Gabinak is ugye autós újságíró és autókereskedés mindennek is így van egy ilyene. Azt, ugye performance package-ben volt benne sper is, meg akkor még egy kicsit erősebb is tudott lenni, de komoly fék van rajta, és ebben egyébként minden széria, tehát tök jó, hogy végre ráadhatunk egy olyan AMG Mercit, ami minden széria, nincs még chipra, erre nincs semmije. Tehát, hogy egy régi klasszikus, ami tényleg megmaradt annak, ami volt is. Nagyon kíváncsi vagyok, mit fog tudni menni, főleg azért, mert elmondhatjuk, hogy a téli gumival is ő hozta a múltkori. A múlt heti Infinity tulaj az nagyjából megegyezik. Hát én. De hogy kompenzálta, mert most nyári gumival viszont vadi ujjal hozta, tehát hogy most várhatjuk azt is, hogy a gumi nem fog minket cselben hagyni. Csabi, az elmúlt időszakban nagyon sok pozitív élményünk volt, akár versenysportban, akár itt az AMG modellekkel. Ez egy korábbi technika, de én is nagyon kíváncsi vagyok rá, te mit vársz? Szép hangot mindenféleképpen. A kupé nem volt rossz, azt hiszem. Érezhető volt, hogy azért az egy korosabb darab volt, tehát hogy nem a legfrissebb vívmányokkal rendelkezik, ami ebbe a kategóriában már megtalálható, de azt hiszem ott a váltó volt, ami nem volt annyira villámsebes, de cserébe nem is kell sokat váltani. Úgyhogy nyomatékból elmegy mindenhol, meglátjuk. Szerintem egy ilyen E92 M3 környékét kell néznünk, az lehet így referenciába. Hát az a korszak. Mert ugye az a korszak, így van. Keresgélek majd nektek időket, játszátok le, egy melegítőkör legyen majd, aki kezd. Megyek én. Jó, menjél, akkor egyet melegítse, János. Én meg addig nézek időket Mercedesben is, meg azért megnézzük hozzá. Hát nézzük meg azt a kupét, meg az E92 M3, abból volt széria, nem is tudom. Figyelj Csabi, teljes mértékben megvan a target, mert a ti E92-tök az 47.713 volt, 47.713, és hogyha ugye visszalépek, akkor 47.777 a jobbik C63. Tehát, hogy ez a 47.7. Meglássuk. Mind a két márkánál, tehát gyakorlatilag a kupé változat is, meg az M3. Miénk az nem szériában volt? Nem, hát az már csővel kikönnyítve. Hát igen, akkor meg a semi-slickkel szerintem. Meg a semi-slickkel, igen. Úgyhogy igen. Azért... Igazániból 48 elejétől nem fogunk könnyezni. Igen. Kicsit lassan mozog a kanyarokba, azt látom. Viszont az egyenes baj, mint hogyha alárúgtak volna. És egész szépen jön át a sikánon, nem pattog el. Nem is csúszkált. Nem, bizony, igen. Azt nagyon szeretem, amikor átugrotok a sikánon, és utána mégis oda tapasztják az autókat az úthoz. Csínyán megy bele ő. Hála jó égnek. Ott szeptemberben volt az, hogy a gyógyszereket folytva vette be. És akkor mindegy volt milyen autó, mindegyikkel féltem. Igen.
Szemre jó. Jó bizony, Úgyhogy igen. Nem látom a 48 elejét, de egyébként meg jó. Aztán lehet, hogy majd csodálkozom, mikor meghalljuk az időt. van fordul utána a feneke azt igen, és nézte. amikor meg teljesen lepadlózza, akkor meg olyan szépen belegugol. Igen. Tükör 50,006, közidő 1 perc 34,188. 50,006 az azt jelenti, hogy hát azért egy 2 másodperccel lassabb, igen. Igen, Tehát azért hiányzik a sper. az nagyon úgy tűnik. Igen. Megnézzük, hogy tudsz-e rajta majd faragni egy kicsit. Meg elmondja, hogy mi a vélemény. Pedig gyönyörűen néz ki. Hát attól még lehet szép. Igen. Abszolút. Volt-e bármi szitu, mert 50,006, ami azért markánsan lassabb, mint amire számítottunk, mert 48-as időt váltunk. Nem volt jó? Belemozdultam, aztán álltam, aztán újra. Ja, azt mondjuk nem láttuk. Nem, meg bicsaklott, ugye kipörgött, elengedtem a gázt, utána meg ugye vissza, és utána. Aha. De lehet, hogy nem is baj, mert amúgy meg ugye annyira erős, hogy amúgy csak förögne alatta a Csak kerék. forgatja mit? Nagyon kéne vele a sper, mert nagyon erős a motorja. Aha. És így azért várni kell jó sokat. Egy kicsit jobb tapadást vártam, de amúgy meg marha jó kocsi, meg gyönyörű a hangja, meg minden. Hát az innen is hallatszik, Igen, az tehát, csoda. Teljesen kikapcsolt ESP-vel mentél, nem? Mindent És kikapcsoltam. kézzel váltottál. Aha. Menjél, Csabi, Szerintem nézzük meg. ez a verzió, ami működhet. Gúrítsd meg. Érdekes, mert ilyen 400D-s CLS környékén van. Meg hát azért 50-en belülre vártam, tehát inkább a 48-ba. Semmi nagy kaland nem volt. Nem, azt láttam, hogy egyébként hiba nem volt a körödbe. Igen. Sőt, még dicsértük is, hogy a sikánon, meg ahogy átugratsz, utána nagyon szépen állt bele, tehát nem volt 8 pattogás. Hát próbáltam rá vigyázni igazából, de lehet kicsit túl óvatos lett. Csak tényleg az van, hogy így, hogy nincs benne sper, így nagyon hamar eldobja a fenekét, ha gáztat. Iszonyat erős motor van benne, meg nagyon jó is a karaktere, tehát hogy... Hát ezzel a nyomaték görbével, hát ez megy bárhonnan, bárhova. Igen. Mondom, a rajt az elég csapni való lett, mert beleugrottam a fotocellába, és utána... Nem, ez egyen jobb. Ez az jobb volt. Ő is birkózik vele. Szép bődületesen jó hangja. A lassabb kanyarokban érzem, hogy sokat kell várnotok. De azért ennél a lóerő garnitúránál már mindig nyugodt vagyok, hogy nekem nem kell mennem. Ja? Nem olyan vészes belülről. Hát, Meg belülről élvezed a hangot. Egyébként ebben nagyon jól tart az ülés, viszont nagyon kellemes benne. Megunta, hogy... megunta a várakozást, úgy mondanám. Walter. 49,722. Így 3 tized. 1 perc 34,277-es. A rajt kb. Igazániból az a furcsa, hogy nem számított helyet a 3 tized. De így már egyen jobb. Sikerült 3 tizedet azért lefaragnod. Nyilván még mindig messze vagyunk attól, amit kitaláltunk.
a rajtot sokkal jobban sikerült, Szerintem az a különbség. De egyébként milyen a menet? Küzdős olyan szempontból, hogy nagyon igyekeztem, hogy ne sokat csúszkáljon, csak amennyit muszáj. Most itt a végén már nem annyira. Visszavettem az igyekezetet. De... Láttuk, hogy az utolsó kanyarban már nem az volt a fontos, hogy gyors legyen, hát inkább egy szép. picit valamit csúszhat is. De nem, egyébként a motorerő az nagyon ott van, tényleg a kigyorsításnál az ívbelső kezd el forogni, úgyhogy a tapadás az, ami miatt nem tud gyorsabb lenni, de aztán egyszer egyenesbe érsz, megtapad mind a két hátsó kerék, iszonyatosan jól megy hát előre. azt látjuk, hogy akkor alárugtak volna. Hangélmény szuper, váltója is egész jó, tehát nem éreztem úgy lassúnak, vagy ilyesmi, úgyhogy az nem akadályozott, a kigyorsítások voltak így egy picit ráérősek. Egyébként meg vicces volt, a csomagtartóban szerintem valami kisebb ilyen szerszámos egyveleg azért lehet, hogy van, meg vagy volt, meg így a apróból is van egy kisebb maréka, ja, az igen, nekem is. Mentek jobbra-balra, egy-kettő valahova elszóródott, úgyhogy majd jó keresgélést kívánok, de ettől nem lett lassabb, csak mókásabb volt. Akkor ugrunk egy picit az időben, kaptok egy kis reklámot, és már is jövünk vissza a pirossal. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És már is áttérünk a modern technikára, amiről nem tudom, ki van jobban képben. Én nagyon képben vagyok. Akkor János, mutasd be, hogy mit kell tudni erről a csodálatos vörös. Hát lónak nem nevezhetném, mert akkor Ferrari lenne, és ez egy Mercedes. Ezt ugye AMG GT volt már nálunk, csak ez ugye ennek a hosszított négyajtós kupé kiadása, ugye? Igen. Úgy hivatalosan ez a megnevezés. És abból is ugye itt is van 43, 53, meg 63, és ez csak egy 43, és mint kiderült azért, mert ezt lehet csak hátsó kerekkel rendelni. Viszont a 43-ban azért ugye, amit lehet, azt ki lett iktatva, úgyhogy bár 367 lóerő és 22 lóerő ugye az elektromos rész, amit rásegít, meg ott is van egy 250-es Newton, ugye, ott is van, az korlátozó van, de ezeket ki vannak belőle véve, úgyhogy... Tehát a Newton korlátozás is ki van, meg ha jól tudom, azt mondta a tulaj, hogy mintha a sebességkorlátozás is ki lenne, igen. És bőven tud 300 fölött. Igen. Állítólag. Németországban. Ott. Frissebb a levegő. Most ezt nem fogjuk tudni kipróbálni, én azt gondolom a 300-as végsebességet. De ettől függetlenül az AMG GT-vel, ha belegondoltok, eszméletlen jó időt mentünk. Az volt az egyik első olyan Mercedes, ami után nem tudtuk befejezni a műsort, mert az állunkat kellett összeszedni az asztal alól. Abszolút. És én azt gondolom, hogy tényleg mostanában ezek az AMG-k, az újak azért, tök mindegy melyikről beszélünk, az elég jó időket megy, meg mindig nézünk is, hogy milyen jó. Talán az A45S volt, ami nem csinált pluszba váratlant ahhoz képest, amit gondoltunk, de az összes többi, főleg az ilyen nagyobbak, vezetési élményben is jók, meg jó az egyensúlyok, meg minden, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy azért ez egy nagyobb tank lett így, hogy ez így mit tud, és ugye ráadásul az hivatalosan a legkisebb motor, most a tuning miatt nem olyan, de mégiscsak ez a legkisebb változat belőle. Én arra is emlékszem, hogy a Ricsinek a C43-ával is kétszer mentünk, de a végén az is olyan időt ment, hogy már attól se értettük, hogy hol van, és visszautalnék arra, amikor az állunkat keresgéltük, hogy Csabi, te mit vársz? Hát ugye, amikor mentünk a GTC-vel, az megdöbbentő volt, az tényleg nem jutottunk szóval sokáig. Nem tudom egyelőre hova rakni, tehát hogy mihez kellene hasonlítanunk, de azt gondolom, hogy biztos, hogy rendben lesz. Tehát, hogy nyilván az hátrány is, hogy hátsó kerék, de előny is, hiszen súlyban nem olyan nehéz. Nem hiszem, hogy a teljesítménye miatt itt bármi probléma lesz, hogy motorerőben, hogy nem 6-7-800 lóerős plusz, hanem 400 környéke így a teljes rendszer. Szóval szerintem versenyképes időt fog futni, én arra számítok. Egy melegítőkör, játsszuk le, hogy ki. Egy kézzel elég? Ez eddig jó volt, csak ugyanaz? Ugyanaz, ja? De megyek, azt mondja. Mehetsz. Menjél! Fáradt gyerek, menjél! Nagyon szép.
egyébként ez a 4 ajtós kupé kategória, hogy bejött, ez nem ártott az autóiparnak. Hát nagyon szép formákat hoznak ki belőle, az kétségtelen. Mondjuk hátul üljön benne az, akinek 2 anyja van. Egy csomóban egyébként pont, ha nálam magasabb mondjuk nem fér el, de mondjuk az én méretem még elfér. Igen? Tehát hogy a határeset persze, de cserébe annyira gyönyörű autó. Nagyon formába abszolút megérte. És nagyon sok ismerősünknek van, ha most belegondolsz, hogy vagy Audi, vagy Merci, vagy BMW, igen. Grand Coupé azt. Igen, hát azért az A7 is nagyjából annyi van az utcán, hogy A5-ből is, ugye? A5-ből is, igen. Sportback. Figyelj, így nem melegszik meg a gumi, az biztos. Igen, akartam mondani, hogy jó hosszú. nagyon. Szép nagy hodály. Ez a szín, ez egyedi? Mert még sose láttam ilyet Mercin. Én nem berendeltem magamra, ezt is meg G63. Az egyes elég gyorsan eltűnt, mondjuk egy olyan 0,4 másodperc alatt. Tovább ment. Ó. Újra fogja ezt rajtolni. Igen. Ki tudja, mi volt a baj? Majd elmondja. Nem tudsz bekanyarodni, vagy? Hát lehet, hogy csak lepróbálni rajta, hogy sokkal jobban indul el. Mert előbb nem váltott neki, meg forgott a kerék, most meg nem. Tehát lehet, hogy valami beállítási anomáliát csinált még. Figyelj, mit a csikon húznák. A ügyes srác tud ezt vezetni, ha akar. Egyébként ennyi. Meg váltási idő is van, igen. Nem jutok szóhoz, jól áll neki ez a szín. Na halljuk. 48.805, összidő 1 perc, 31,626. Kérlek szépen, CLS 450 előtt van, meg CLS 55 AMG előtt van, és a E53 AMG Cabrio amögött van 6 tizeddel. Totálisban pedig X5M 370Z Golf R Boxsteres M440i X-Drive volt a 48500. Mi lett az idő? 48800. A 440i X-Drive pár héttel ezelőtt az a 48500, tehát annál 2,5 tizeddel lassabb, és a márkán belül pedig
CLS 450, meg CLS 55 AMG előtt van 3-4 tizedekkel. Nem rossz. Nem, de több van benne, csak nem sikerült még. Hát szerintem a hátsó gumi az lassan most kezd el hőmérsékletet Mi volt az első kapni. rajtnál, azt tud? Ott tényleg túlpörgött a kerék, ugye a kipörgésgátló nélkül, és utána kettest kapcsoltam, és utána úgy teljesen beletorpant. Tehát ott úgy elvett mindent hirtelen. Mert a második rajtot cserébe meg nagyon jól sikerült. Igen, akkor csak ESP sporttal, és akkor úgy nem hagyta annyira kipörögni. A körön szerintem lassabb úgy. Viszont a rajtnál meg viszont nem tudsz a rajtnál elrajtolni. nem, igen, tehát vagy csak forog alatta, ami persze jó, mert kicsi hőmérséklet, de nem nyersz vele. ESP sportba se fogja nagyon, csak ha megcsúszik, akkor viszont nagyon megfékezi. Úgyhogy én így mentem, ha el tudsz valahogy indulni annélkül, akkor viszont jobb ESP nélkül, mert egyébként egész finoman lehet vele csúszni. Nagyon kemény a futóműve egyébként, tehát olyan az egész olyan nagyon egy tömbből van, szuper jó, nagyon merev minden. Néztük, hogy a sikánról is a lepattanás után így áll meg. Sem, nagyon, nagyon merev, és én még nem is a legkeményebb futóművel mentem, mert a felvezető körbe azt próbáltam, de ez túl sok, elugrik mindenhonnan, úgyhogy inkább csak a közepesre raktam a futóművet, így is bőven kemény. Nincs még elég hőmérséklet, hiába gurultam Meleg is te is bele. egy kört legalább megszokod egy picit, De és akkor egyébként utána... nagyon jó a vezethetősége, tehát Hát azt láttuk is, hogy nagyon pontos. nagyon egybe van ez az autó, az az igazság. Meg gyönyörű. Annyira jól áll neki a szín is, és nagyon vérlázító. De Pedig nem pici. Tehát, nem pici, de amikor elindul egyébként, Ja. Hát itt is, amikor megtapad és tényleg elindul, igen. figyelj, És mint a lehet, hogy falat csak akarna 22 törni. lóerő a villanymotor, de úgy nyomaték az érezhető, hogy megtolja rendesen. Plusz, szóval nem tudom, lehet, hogy ez a leggyengébb belőle, de szerintem ez egy nagyon jó opció. Így ebbe a konfigurációban, tudom, hogy ez a német friss levegő jól hatott rá, de ennek ez a hátsó kerékhajtás is jól áll, mert nagyon finoman irányítható egyébként. Szívem szerint kikapcsolt ESP-be mentem volna, csak ott az Csak hát akkor elindulás nem lehet az... elrajtolni. Igen. Tehát ahhoz hőmérséklet kell, mert különben olyan kemény, olyan merev az egész, hogy nem ül bele, hanem csak pörögeti maga alatt a kereket. De egyébként ismét egy AMG termék, ami úgy vezetési élményben, meg mindenben úgy megdöbbentően jó. Igen. Még nézd meg, amikor itt elmegy, hogy mekkora, tehát mint egy hajó ez is. Belülről még komolyabb hangja van. Tehát így a hanggenerátor miatt a belülről nagyon jó hangja van. Szerintem ő sem merte izét. Igen, Mert ő is olyasmi sportban. volt a rajtad, vagy a rajtja, mint a tiéd. És azt néztem nálad is, meg nála is, hogy az első 2-3 kanyar, mintha csíkon húznák. Nagyon szépen fordul. Hiába ilyen nagy az autó, annyira masszív és olyan így gyönyörűen elmegy a kanyar. váltja az irányt, nem tohonya, nem billeg. Ott van az úton komolyan. Nem annyira extrém sportos, mint a GTC Roadster volt. Persze, Nyilván, azért nyilván, ez egy de nem is az, négy ajtós. ez egy utazóautó inkább. Igen. De mondjuk annak azért úgy rendben De van. annak azért rendben van. Igen, pont ezt akartam, hogy nagyon szívesen utaznék vele. Azért Janni kikapcsolta. Igen, ez viszont azt jelenti, kikapcsolta, igen. Igen. De egyébként hagyja kicsit megcsúszni, de akkor nagyon bele. De nézd meg így is, hogy milyen szépen kilőtt, amikor meg tud már tapadni. Akkor azért nagyon-nagyon belegugol, és akkor nagyon elindul. Úgy elhagyja a drónt az egyenesbe, oda néz. Hogy leválik róla. Igen. Azért mondom, hogy lehet, hogy 43 ide-oda, de Nem kell ennél több. megy előre rendesen. Igen, nem kell ennél több. Teljesen fölösleges, úgyse tudod sehol kiautózni. Meg hát ha tényleg ezek a 300 fölötti számok valósak, akkor még az autópályán se tudod kihasználni az ennél többet. Nem, szerintem a 130-at simán hozza. Azt lehet, hogy annyit még gurul, nem? Itt. Itt. Első kör 48,224. 6 tized. Idő 1 perc. Ez érezhető, de szerintem még annál is kéne Biztos, hogy van benne. Tehát Csak valószínűleg ez a 47 vége, meg lehetne, hogyha bemelegednétek meg minden. Igen. Igen, azért azt gondolom én is.
Egyébként nagyon komoly a technika. Egész őszintén például jelenleg BMW-ből erre nem tudok konkurenset mondani. Kerestünk is, és nincs. Igen. Hát ugye a 8-as Grand Coupé, de... Lenne, igen, csak olyan, amíg nem mentünk. Igen, meg az is egy picit más azért. Az nem ennyire sportos. Az lágyabb. Tehát futóművileg mindenben. Ez futóműve annyira merev. Sikerült 6 tizedet lefaragnod, úgyhogy 48-2. Így már századokra van az E53 AMG Cabriótól. Úgyhogy alakul, de azt beszélgetjük a Csabival, hogy ez a Targetnek beállított 47-7, ez valószínűleg meg lenne, hogyha a gumi meleg lenne, meg hogyha úgy mindenetek rendben lenne. Igen, meg iszonyatosan erős, tehát hogy így, hogy én kikapcsoltam, nagyon-nagyon a hajszálon kell, tehát kb. Egy ilyen fél centis gázálástól függ minden kb. Tehát egyenesben már marhára megy, de hogy ki tud gyorsítani kanyarokból, és néha ugye kicsit túl direkt kormányzat, megtolja az elejét, aztán ugye gázzal fordítod utána. Hát itt láttuk is, hogy picit megúsztattad, és akkor tudod utána kigyorsítani, hogy belegugolt, igen. Igen, ott is ugye nagyon finoman kell eltalálni, mert ahogy egy picit nagyobb a gáz, onnantól közben nagyon keresztbe áll. Úgyhogy egy kicsit munkásabb, nagyon erős, tehát hogy tényleg az iszonyat erős lesz, hogy csak hátul hajt, emiatt ugye egy ilyen szűk pályán nagyon munkás vele gyorsan menni. Azt beszélgettük a Csabival, hogy ahhoz képest, hogy ez nem egy sportautó, hanem egy sportos utazó menő, hogy kell ennél erősebb, mert hogy azon beszélgettük, hogy 43 ide vagy oda, de hát azért 300 fölött megy ilyen időt tud, stb., hogy nem hiszem. Valószínűleg teljesen fölösleges ennél erősebbre gondolkozni. Igen, de hát ugye ez is azért nem a széria változat, de szerintem a szériában is szerintem ez teljesen elég. Tehát hogy ez egy jó Gran Turismo, ez is ugye egyenes vonalban, ha autópályán azért valakit tehát brutálisan elindult. Tehát hogy igazából nem erre a pályára való, már a tengelytávja miatt se, meg az egész egy ilyen nagyon nagy autó, de tényleg semmi értelme, szerintem ennél erősebbet. De amúgy meg marha jó kocsi, tehát az, hogy egybe van, hogy tényleg ez is azt csinálja, amit akarsz, tehát hogy nagyon-nagyon komoly autó, a fékés nagyon komoly, tehát hogy minden úgy egybe van rajta. Hát ezek voltunk mára, meg az AMG-k. Jövő héten találkozunk, addig keresetek bennünket Facebookon, Instán, YouTube-on. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Több mint 1000 jármű, 10 rendezvény, 5 pavilon élmény, csak egy belépőért készen állsz. Irány az Automobil és Tuning Show, Magyarország legnagyobb autósója. Múlt, jelen és jövő autócsora egy helyen, belépőddel idén egy egyedi Mini Cooper kupét is nyerhetsz. Augusztus 27-29 között Budapesten a Ungexpon. Részletek az amts.hu-n. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.